Sziasztok, én 99 vagyok, és itt vagyok egy újabb videóval, megint omsízni fogunk. Most ezzel a Nikolus 415-össel fogok menni. Hát igazából elég jó busz. Fel is van írva, hogy kik készítették. Ugye megálló lehet leszedni, mielőtt megkérdezitek. És igen, vissza kell kapcsolnom kormányra. Azt tudtam, hogy valamit elfejtek. Ennek igazából itt meg van jól variálva a gomb, mert ugye első, második, harmadik. Ennek kétféle csengője van, az egyik az a dallamcsengő, a másik meg ilyen. Fogom használni mind a kettőt, és akkor megmutatom. Nem értem most miért billentyűzőn indítottam, amikor kormányos bekaptam volna. Egyébként ez valamiért nem működik. Úgyhogy akkor sajnos kénytelenek leszünk a régi rendszernél maradni. Ugye egyébként ez a 100. videó, vagy a YouTube 101-nek írja, de 100. És elvileg most már rögzítettem. Igen, ott ki is írta. Mi jó tényleg. Igen, és meg is száll. Hát sajtot azt kénytelen vagyok benne. Hello! Dallamcsengőt kapcsolom először. Fényjelzés nincsen. Sőt, még világítás sincs, nem az utastérben egyébként. Nem tudom egyébként, hogy biztos, hogy nem ezeket kell kapcsolni. Mi a valóságban a zölden nyitnánk, mert ez lenne az első, az átsó. Egyébként én ott azt nem tudom még látni, de az első sorban lehetett író alatt. És a másik a hátsó. És itt a középső lenne a csengő, és a másik van egy porol túl, csak nem lehet használni. Ők kell tudni nyitogatni. Aber schlecht. Jó, van, csönd legyen oda hátul. Neutrál. A kormánynál mindig be kell húznom a féket, mert sajnos nem áll meg. Ilyen. Az ablakot nem lehet nyitni. A motorrászető sem, csak oldalablakot. Nem tudom egyébként miért. Mondjuk nem is ez a lényeg, azt nyitogatni. Erste Stunde Fahrschule ist ja nichts dagegen, ne? A másik csengőt azt nem lehet billentyűzetre. Nekem legalábbis az A betű van beállítva. A kormányos be van állítva egyébként. Azt csak ennyi. És nekem ez egyébként jobban tetszik, nem tudom, mindent jó. Hallo! Buszszimulátorban nem lehet elsúgni, itt rá lehet súgni. Egyébként nem értem, már egyszer láttam, hogy jött itt vonat, csak egyetlen egyszer. Nincs most már. Egyébként itt arra is el lehet menni, de hát nem van. Azért úgy bekapcsolték itt, hogy mindig ezen Na, sind wir heute wieder Michael Schumacher, ja? az a baj, hogy nincs kijelező, hogy melyik autó van. És egyébként ez is jó, kinyílik, de a zsanér azért ott marad. Egész jó.
Még szépen figyeltem már, mert megvolt a 2000.20 és ott is ugyanez volt. Kinyitottam a zsanélmet vele. Én nem tudom valóságban is. Nem figyelt, nem láttam még olyan ajtót, hogy kinyitom és a zsanér az ott marad. De anélkül elég érdekes lenne. És készítői van. Nagyon nehéz megcsinálni. Ui, sagen Sie, können Sie mich mal anständig fahren? Können Sie nicht Nasenbeute, vorsichtiger der Michael fahren? Schumacher, ja. Nem jött még mit mond. Első ajtóm is fel lett fel. Na. Ő is. Azt se tudom, hány fok van itt már útban. Jó, mondjuk voltam, amikor vállátottam tél is, hogy mínusz 5 fok. A bélyeket nem kell pusztulni. Mondjuk el lehet állítani azt, hogy nincs még cold, és sincs. Az idő. Der fährt ja, das ist ja unglaublich. Also im Führerschein gewonnen. Na, ez lehet is most. Egyébként nem, csengők is belátszott így. Most például miért nem szól a csengő? Ja igen, tényleg azt elfelejtettem mondani, hogy csengő csak akkor szól, ha nyitva van az első ajtó is. Mert az első ajtó nincs nyitva, az az, hogy nem szól. Egyébként itt nem működik az ajtónyitó, de itt működik. Ja. Vissza is lehet zárni. Végülis, hogy nem arra van, hogy bezárjuk vele az ajtót. De már, hogy kinyissuk. Veszély esetén a fedett tetavolytani nézni kell. Az angolnál az endet, az és, azt H betűvel írják, csak hogy halkan megjegyezném. De amúgy ez nem lényeges részlet. Csak szóval. Még valóságban is így van írva, hogy Ah, fahren Sie mal vernünftig hier. ez így van meg Ja, kell das ist nur eine Straße, Schumacher, ja. Nekünk egy jó erős reflektor van. Neked alapból hallani lehet egy kis csengőt. Átmegyek, mielőtt ezek átjönnek. És akkor le is Szerintem ez a videó ennyi lett volna, ha be nem ennyi, mert állnék közelebb. Lassan megyek kijelentésre. Nem rossz. Mondjuk, minden most már így marad, nem érdekel. Ennyit azért tudni. Úgyhogy ilyen OpenBV-s videók még lesznek. És én ezzel el is búcsúzom, sziasztok!